Shenzhenből 7 óra 15 perces vonatozás után megérkeztünk Sanghajba, a Hongqiao vasútállomásra. Innen talán a 10-es vonallal átszállással mentünk a szállodához, de megint rossz megálló volt megadva. Pontosabban nem rossz, csak nem jó, mert a Shanghai Indoor Stadium helyett Sujiahui közelebb lett volna. Ez konkrétan a szállodától 300 méterre van, ha nem számoljuk az 1 kilométeres föld alatti járatot a metróig. Na ez is egy akkora járatrendszer, hogy el lehet tévedni benne. Az utcaiakon kívül minden bevásárlóközpont kapott kijáratot, van egy szobor és egy kiállítás is a szállodánk felé vezető részen. Minden esetre itt a Sujiahui-nál 4 bevásárlóközpont van egymás mellett, ide jöttünk vissza enni, na meg körülnézni egy kicsit. Másnap a fordítógépünk segítségével vettünk 3 napos metróbérletet, így nem kell foglalkozni azzal, hogy mennyit utazunk. Reggel bementünk a belvárosba. Aki látta a tavalyi videót, az felismerheti ezt az épületet. A Park Hotel, amit hogy ezt tervezett. De most a People's Parkba megyünk be. Itt volt valami, de nem igazán tudom, hogy mi, pedig rengetegen voltak, de nem árultak semmit, képek meg szövegek voltak kipakolva, szóval nem igazán tudom, hogy mi lehetett ez az egész. A célunk viszont kettős volt, a kis séta a parkban, és a park másik oldalán kijutni a folyó felé. A kijárat pedig még azért odébb van innen. Nem teljesen jött össze a dolog, mert az a sarka a parknak pont le volt zárva a felújítás miatt. A park szélén van egy kis vidámpark is. Itt a parkban a WC-nek van egy foglaltságjelzője, egy tévé az alaprajzzal, melyik oldal, melyik kabinja szabad. Legalább nem ér meglepetésben. Elindultunk a folyó felé gyalog. Ezen a részen vannak nagyon szép régi épületek, de sajnos elég sok használaton kívül van már, csak várják a sorsukat. Ez a rész nem a legszebb, pedig nagy potenciál lenne benne, ha felújítanák a régi házakat. Tavaly volt itt valahol egy bolt, ahol a Xiaomi autóját meg lehetett nézni, ezt nem találtam meg sajnos, lehet, hogy azóta nincs is meg az a bolt. Ez a Bund, tavaly is sétáltunk itt, akkor is esett az eső, és most is. A másik oldalon ott az Orientált Pearl és a Shanghai torony, amit tavaly a felhők miatt nem sikerült megnézni, most is ködbe. Oké, felhőbe burkolózik. Mellette a sörnyitó épület, a Jinmao torony, csak hogy annak sem látszik most a teteje. Emlékszem arra, hogy van itt egy kis alagút a két part között. Ez a Shanghai Sightseeing Tunnel névre hallgat, attól függetlenül, hogy alagút. A név félrevezető, mert nem mutat be semmit Shanghairól, sokkal inkább egy fény és hang látványalagútnak tekinthető. Az alagút eredetileg gyalogátjárónak volt tervezve mozgójárdával, de a Shanghai önkormányzat valahogy rátalált ezekre az automata kapszulákra. Megtetszett nekik, és úgy döntöttek, inkább ezt használják. A látványvilágot pedig egy helyi cég tervezte.
Az automata kabinokból 14 van. Folyamatosan mennek és fordulnak a két végén elhelyezett forgatón. Az alagút 646,7 méter hosszú, mintegy 5 perc a teljes út. 2001-ben adták át a látványosságot, ezzel egy új lehetőséget teremtve a két part közötti átjárásra. Nagyon jó pofa, az alagútban voltaképpen egy vetítés és lézershow van, néhány belógatott hallal és mi egymással. Van egy egyszerű, rövid története is, a csillagoktól a magmáig és vissza. Az egyutas jegy 50 yuan, a retúrjegy pedig 60, és egy ajándék kávé vagy fagyi kérhető a másik oldalon. A dolog eléggé megosztó, sokaknak nem tetszik, egyszerűnek, butácskának és átverésnek titulálják a neten. Valóban nem ez a legolcsóbb módja a Huangpo folyón átkelni, de legalább valami egyedisége van szerintem. Főleg ilyen esős rossz időben. Mindenki eldöntheti maga. Ha már átjöttünk erre az oldalra, sétáljunk el az Oriental Pearlig. Most éppen nem esik az eső, ezért arra gondoltam, hogy ez a torony nem olyan magas, a felhők fölötte járkálnak, próbáljuk meg akkor megnézni. Ahogy közelebb értünk, úgy nőtt az embertömeg is. Az Oriental Pearl TV és rádiótorony egyik legikonikusabb épülete Sanghainak. ...1991-ben kezdték építeni, és 94-re lett kész. Akkor Kína legmagasabb épülete lett. 351 méteren van a legfelső szint, de még egy 117 méteres antennája is van, ezzel összesen 468 méter magas. 15 normál szintje van, bár az épület akkora, mintha 103 emeletes lenne. Ezeken a szinteken van forgóétterem, a kilátószintek, szálloda, sőt, még belső vidámpark is hullámvasúttal meg vetítésekkel. A szálloda a két nagy gömb között van. A Shanghai Oriental Pearl egy médiacég, műsorszórás és gyártás, reklám, szoftver és videójáték konzolgyártása a fő terület. Emellé jött a turizmus a toronnyal és az ingatlanfejlesztés. Valamennyire mákunk volt, hogy tényleg jól látható belőle minden most mégis. Ez a szint az úgynevezett Skywalk, mert az üvegpadlón úgy érezheti magát az ember, mintha lebegne a torony mellett. Nagyon népszerű. Kicsit húzatos volt, meg beesett az eső, valahogy pont sikerült neki, befújta a szél.
Egy ideig nagyon sokan voltak itt, alig lehetett megmozdulni, meg fotózni, de aztán csökkent a létszám egy kicsit, onnantól már jó volt, sőt néha egész jó felvételeket lehetett csinálni. Ez egy működő posta. Lejjebb mentünk a másik gömbbe, káosz volt sok embertől, ennyien egyszerre akartak liftezni. Ez a Future of Shanghai, meg technológiai bemutató, és van itt mozgópadlós körcikkben egy óriási kivetítés. Ez egy animáció volt tulajdonképpen, arról, hogy hogyan képzelik el a jövőt. A torony lábánál az aljában természetesen üzletek találhatók, itt megkóstoltuk a zöldborsos fagyit, felejthető volt. A torony melletti kereszteződésben is van olyan körfelüljáró, amit már mutattam korábban is, a másik oldalon pedig a Disney egyik kiemelt boltja. Bementünk megnézni, mert miért ne, hát ráérünk. És amellett meg egy másik bevásárlóközpont, ami 9 emeletes. Itt legalább lehetett enni, megnéztük, hogy ez is tele van emberrel, meg cuccal is. Visszamentünk a másik oldalra a kapszulavonattal. Ebből az irányból van egy kis kiállítás, ami megtekinthető, érdemes, mert el lehet vele szórakozni. Még egy kicsit lébecoltunk a bundon megint. Aztán elmentünk egy boltot megkeresni, ami kiderült, hogy már megszűnt, de legalább besötétedett közben, így mára ennyi volt.
Tavaly is találtunk ilyen össznépi táncot. Szerintem ez aranyos, hogy még esőben is ropják. Akkora aluljárók vannak a metróknál, hogy valami hihetetlen. Nem ritka, hogy 10-20 kijárata van egy-egy aluljárónak, és kilométeres járat egy irányban. És vagy tele van óriási hirdető LED kijelzőkkel, vagy árulnak valamit, vagy mindkettő. Csináltam is pár felvételt ilyenekről, hogy megmutassam ezt is. Oké, nem olyan jellegű látnivaló, de azért érdekes, hogy mekkora. A metróba teljes ellenőrzés után lehet csak bemenni, átvilágítják a csomagot is, mint a reptéren, mindenkinek egyesével, még csúcsidőben is, olyankor eltart egy ideig, a folyadékot is megnézik, hogy mi az, azután jutunk a beléptető kapuhoz, elektronikus jegyrendszer van, jelenleg ez a módszer a legjobb, ilyen sok helyen üzemel Nyugat-Európában is. Nem értem, hogy nálunk miért nem lehet ilyet csinálni, miért csak a szerencsétlenkedés megy. A következő napra nagy ötletem támadt, mégpedig, ha már a másik repülőteret használjuk, akkor ugyebár a Maglev vonal közelébe sem megyünk. Kivéve, ha mégis. Ezért úgy döntöttem, ebben a fantasztikusan szép időben kimetrózunk a Pudong reptérre, csak azért, hogy onnan visszajöhessünk a Maglevvel. Jó, igen, tudom, lehet röhögni, de máshol elég nehéz Maglev vonallal utazni. Na, piros pontért, hol van még Maglev vonal? És ha már ugye, akkor kíváncsiságból lemérem, hogy mennyi időt spórol az embereknek. A Maglev a repteret köti össze a nem teljesen belvárossal, vagy a nagyon külső belvárossal, inkább talán így a jó. Egyébként azt olvastam, hogy ez az üzleti negyed. A Longyang Road állomásig megy, innen már csak 5 megálló a belváros, a Longyang Road állomás viszont 4 metróvonal kereszteződése. A teljes pálya 30 km hosszú, az egyirányú jegy 50 yuan, a retúrjegy 80. A jegybe benne van a Maglev Múzeum is. A világ első mágnes vasútja, ami napi forgalmat bonyolít le. 2001-ben kezdték el építeni, egyfajta presztízs beruházásként. 2004-ben adták át a napi forgalomnak. A tervezett sebessége 430, és 2021-ig az utazósebesség 431 km/h volt. Azóta 300-ra lett lekorlátozva. Kicsit sajnáltam a dolgot, de logikus lépés volt, ugyanis az első 10 kilométeren felgyorsul 431-re, a második 10 kilométeren tartja, a harmadik 10 pedig lassul. 2003-ban egy teszten beállították a rekordot, az 501 km/h. Ezt a franciák egy módosított TGV-vel, DAFK-ból megdöntötték 2007-ben, de aztán nemrégiben egy másik Maglev vonalon új rekord született, 600 km/h. A 2-es metró kimegy a Pudong reptérre, szóval Longyang Road megállóban elindítottam a stoppert, és a reptéren állítottam meg. 48 perc volt. A Maglevvel 9 perc alatt értünk vissza. A megadott idő 8 perc 10 másodperc, míg az eredeti 431-es sebességgel 7 perc 20 volt, szóval látható, hogy a lassítás gyakorlatilag 1 percet számított csak ezen a 30 kilométeren. A Maglev vonalról bővebben lesz egy külön videó. A maglevezés után meglátogattuk a Science Múzeumot. Meg is találtuk, de már eleve gyanús volt, mintha építkeznének. A honlap szerint nyitva van, de nem, nincs. Felújítás miatt zárva. Kicsit sétáltunk a környéken, amíg el nem kapott az eső megint.
A Science Museum metró megálló egy marha nagy bevásárlóközpont is egyben, nagyrészt a föld alatt. Egy részén ruhákat készítenek, bálázzák, meg vasalják, csomagolják őket, érdekes volt. Ez volt az első hely Kínában, ahol 2 percenként valamit el akarnak nekünk adni. A hamis Rolex-től a mindenféle kütyükig, és tapadósak voltak az árusok is, ami itt nem egy megszokott dolog. És itt vezettem először bőröndöt is, erről majd bővebben egy külön videóban. Kis metrózás, akkor tehát visszamegyünk a belvárosba, de most a másik részére. Bementünk a Nanjing Roadra, Shanghai Váci utcájára, ugyanez a 2-es metró visz oda. Tavaly is már jártunk erre, de most a Nanjing Road másik felén voltunk. Addig sétáltunk le, amíg a tavalyi sétánk tartott, illetve csak egy kicsit tovább. Állandó tömeg, nyüzsi és zaj jellemzi. A mellékutcákban látható, hogy ott vannak még pár helyen a régi házak, ami szép és érdekes rész is lehetne, ha felújítanák őket. Érdekesek ezek a jelzőlámpák, kicsit fölöslegesnek éreztem. De aztán eszembe jutott, hogy hát ha régebről maradtak itt, amikor még nem volt sétáló utca a Nanjing Road. Csak megtartották poénnak esetleg. Sajnos a tornyok teteje ma is a felhőkben van, szóval a Shanghai torony mára is ugrik. Kezd egyre jobban bosszantani a dolog, mert tavaly is ki kellett hagynunk ugyanezért. Találtunk itt egy ilyen kis bulit, reklámoztak ezt-azt, meg ki lehetett próbálni a VR-t, de mint kiderült nem ingyen, sőt, eléggé megkérték az árát. De kaptunk ingyen kínai jégkrémet, sima vaníliást, de úgy be volt csomagolva, hogy csak lestem. A Nanjing Road igazából egy bevásárló utca, turistáknak és helyieknek, tényleg mint a Váci utca Budapesten vagy az Oxford Street Londonban. Csak ez itt olcsóbb, talán, de hát attól függ, hogy mit akar az ember venni. Egy-két dolog feltűnt, például olyan verziói is vannak a telóknak, amiket nálunk sose láttam. 1 terabájtos tárhellyel, meg hasonló nyalánkságok. A Samsung boltban mutatták már a Micro LED TV-t, gyönyörű volt a képe. Mit gondoltok, mi ez? Nem talált, nem hűtő, ez ruhatisztító és szárítógép. Ez is tévé, az Art kollekció. Matta kijelző, tényleg mintha festmény lenne a falon. És egy zenelejátszó, a Music Frame.
Ez egy kis helyi vasútvonal a legegyszerűbb fajtából. Miért van ez a felvétel itt? Még a Shenzhenből vonatozás ideje alatt találtuk a neten a Shanghai Filmparkot. Nem is tudtam, hogy van itt ilyen. Erre a napra azt találtuk ki, hogy nézzük meg ezt. A bejáratnál van egy pár dolog kirakva, villamos, busz, telefonfülke, stb. Rögtön utána be is fordultunk balra, a 30-as évek Shanghai-ja. Szóval rendben, nézzük meg a filmparkot. Igen ám, de hol van? És hogy lehet oda jutni? Shanghaiban van vagy nem? Megy oda a metró vagy nem? Megkérdeztük itt-ott, de nem tudták. Találtam egy infót, miszerint a 22-es vonal, de olyan nincs is a térképen. A metróban az információsokat is megkérdeztem, mutattam neki a telón azt az infót, ahol ezt a 22-es metrót írták, ami egyébként a shanghai.gov.cn oldalon volt. Kikerekedett a szeme, hogy olyan nincs is. Hát jó, akkor ilyenkor mit lehet tenni? Be lehet menni a díszletek közé, sőt az épületekbe is, ha nyitva van. És érdemes is, mert sok ház úgy van belül is megcsinálva, mintha használatban lenne. Na, a legegyszerűbb talán, bár ki tudja a séta miatt, szóval mi a South Railway Station-től, déli pályaudvarról, a Jingshan nevű vonattal mentünk, ez egy lassú helyi vonal. Ez például egy szálloda lobbija. A Chedun állomásig. Odafelé nem állt meg mindenhol, visszafelé viszont igen. Itt is kétféle járat van, gyors és lassú, de csak óránként járnak. A jegyár valami 4 yuan körül volt egy irányba. A Chedun állomástól meg séta a térkép alapján. Tudtam, hogy ott van valahol, csak a bejárata hol lehet. Végül is jó irányba mentünk, és oldalt egy nem túl meggyőző részen mentünk be, de a falak mögött ugyanúgy a fölbejáratig el kellett menni. Lényeg, hogy nem esett az eső, és megtaláltuk. Kár, hogy nem világítottak a neonfények, az lett volna igazán szép és hangulatos. Ez a rész egy nagyobb utca és 2 keresztutca. Ez a Chedun egy vidékies, kisvárosias rész, nem tudtam végül is Shanghaihoz tartozik-e, vagy már pont nem, de igen, Songjiang körzet, Chedun Town. Itt már nincs toronyház, csak normál, egyszerűbb, mondhatni szokásos épületek, de nincs kiírva semmi, hogy egyáltalán van ilyen filmpark és merre. Pedig a park jó nagy, és egy működő filmstúdió tulajdonképpen. Vannak még beépítetlen részek további díszleteknek. Egy hajó oldala. Ennyi az egész, amit megépítettek a kikötőből. Ebben a hangárban járművek vannak. Ez a fehér állítólag az első autó volt Kínában, és nem replika, hanem az eredeti. A történet szerint Cixi 1902-ben kapta az autót, és Hongkongból hozták a nyári palotába. Ám bár a neten más találtam, mint első autó Kínában, szóval nem tudom biztosra, hogy ez most akkor igaz-e. Elvileg ez a kocsi szerepelt a Stranger Things-ben is. Az európai rész brit, német, olasz stílusú házakkal, és a közepén egy belső udvar. Itt az egyik épületben van egy színjátszó lehetőség, aki ki szeretné próbálni magát, részt vehet rajta. Ebbe a házba be lehet menni, kiállítások, berendezések vannak itt, meg a park makettje.
A Moller villa másolata. Az eredetie egy shanghai szálloda. Ez az 1930-as Nanjing Road rész közlekedési lámpákkal, villamosvonallal, ami egyébként működik, csak mi pont elkerültük. Úgy hívják, hogy Dong-Dong villamos, mert ilyen hangot adott ki, amikor figyelmeztetett a közeledésére. Minden részletet okkal készítettek, és igyekeztek mindent úgy csinálni, hogy variálni is lehessen. Az üzletek, boltok valós neveken alapulnak, valóban léteztek akkor és ott. Egy baj van az egésszel, hogy hatalmas potenciál van benne, csak nincs kihasználva, és nincsen hirdetve sem. Sok minden zárva volt sajnos, nincs egy rendes étterem, csak egy kis egyszerű fapados bolt, ahol száraz levest is árulnak, ami egyébként nagy kedvence volt a népnek, szinte mindenki azt evett. No persze nem is volt valami nagy választék. Sokkal jobban meg lehetne oldani éttermekkel, egyéb üzletekkel, stb., de lehet, hogy működő filmpark lévén ez nehezebb. A Shikumen stílusú házak a tradicionális Shanghai épületei, amiből alig maradt a városban, mert folyamatosan bontják és tornyok kerülnek a helyükre. Na, ezek a Shikumen házak. A parkot 1992-ben alapították, és azóta fejlődik. Sok filmet forgattak itt már, főleg kínai filmeket, de nemzetközi produkciók is voltak köztük. Ellentétben a filmparkkal Spanyolban például, ahol voltunk, vagy a Korda stúdióval, ahol csak a házak eleje volt meg, itt tényleg felépítették kőből az épületeket, ezért a belsejük is használható általában. És tényleg normál házakat építettek, minden oldaluk megvan. Előfordul, hogy egy épület hátulja egy teljesen más stílusú épület. Ami be van rendezve, mindig valamelyik film vagy sorozat díszletének a maradéka. Ez a Shikumen rész másik vége. Ebből a fajta házból elég sok van, többe is be lehet menni, de sok üresen áll. Találtam viszont ezt a házat, elneveztem a tanácselnök villájának, egyébként az egyik film díszletének a maradéka. A park akkor is nyitva van, amikor forgatás zajlik, maximum azok a részek le lesznek zárva, legalábbis a filmezés alatt. A park minden évszakban és az aktuális körülményeknek megfelelően változik, ezért nem mindegy, hogy mikor érkezik az ember. Időnként jeleneteket csinálnak a színészekkel a látogatók számára. Nekünk most nem sikerült semmi extrát látni, éppen csendes időszak volt. Ez a nagy tér szoborral és oszloppal a Peace Plaza, a béketér. Egyik oldalán van egy nagy templom. Ez a Suzhou Creek, 3 különböző híd van rajta, a Garden Bridge of Shanghai, avagy Zhejiang Road Steel Bridge, egy fémhíd, és ha igaz, Waibadu Bridge. Na most itt van valami keverés, mert ez mind a 3 ugyanaz a híd. Bár azt is olvastam róla, hogy a Garden Bridge hibás megnevezés, miközben van itt még 2, egy tradicionális kínai híd, és egy harmadik, a Sichuan Road Bridge, ez nem lett felvéve. A fémhíd eredetie 1908-ban épült, valóban a Suzhou Creek felett van, ami szerepelt a Nap birodalmában, ez annak másolata. Tulajdonképpen a villamosos részhez többször visszakeveredtünk séta közben. Évente közel 20 film készül a parkban.
Volt egy kis előadás, lőttek, meg repkedett a fickó. Az itt készült filmek például a Blossoms Shanghai, Kung Fu Hustle, Founding of a Republic, 800, The Grandmaster, és elvileg a Mission Impossible 3-ból is volt itt jelenet, Temptress Moon, Romance in the Rain, Lust és Caution. Szóval aki érezni szeretné a 100 évvel ezelőtti Shanghai atmoszféráját, ide biztosan el kell látogatnia. Ez a rész szintén kellemes, kisvárosias, ezek az utcák viszont pont azért tetszettek, mert fákkal szegélyezett, kellemesebb légkörű házakkal volt tele. Minden alsó szinten üzletet imitál, bár volt amelyikben kiállítás van. Ezt Nanjing Commercial Streetnek hívják. Itt egy bárt is találtunk, de nem volt benne semmi extra, és kaját sem árultak, legalábbis úgy tűnt. Kiírva meg semmi se volt. Ezzel a parkkal és az utazással lényegében el is ment a nap, és előttünk a vonat is hazafelé, várni kellett egy órát a következőre. Pontosabban elértük volna, de jegyet már nem engedett venni az automata erre a vonatra, azt írta tele van. A végére még itt egy pályaudvar és egy vonat, eléggé leharcolt, nem tudom mennyire hiteles ez egy filmben, de tudják húzni a sineken a szerelvényt. Elérkezett utazásunk utolsó napja, ma este 9-kor indulunk haza, de még délelőtt van egy kis időnk, úgy gondoltuk, bepróbálkozunk a Shanghai toronnyal, hátha. Oda mentünk, fölnéztünk, és látszik a teteje. Na akkor gyorsan hajrá! Szóval gyorsan vettünk jegyet. Hát jó, nem olyan gyorsan, elég lassúak voltak. Fölmentünk. Ez a lift 18 méter per szekundum emelési sebességgel megy, a világ egyik leggyorsabb liftje. Tudna 20,5-lel is menni, ez 70 km/h-nak felel meg. De nem lehet annyira érezni, mert folyamatosan gyorsul, majd időben elkezd lassulni. A kilátó alapszint a 118 és 119. emelet. Ez 552 méter. Látszik a Bund, a folyók, a Suzhou Creek torkolata, az obeliszkekkel a Bund Történelmi Múzeum. Az az acélhíd, a Waibadu Bridge, szóval a filmparki nem ehhez hasonlít. Innen jól körbelátható a város. Végre tényleg tiszta a tájkép. Az pedig a Jinmao torony, a sörnyitó itt mellettünk, most erről is szuper képet lehet készíteni. Az épületet 1999-ben kezdték el, és 2008-ra fejezték be. Jelenleg a legmagasabb épület Kínában, és a harmadik legmagasabb a világon. A Burj Khalifa és a Medeka 118 után a maga 632 méterével. 128 emelet és 5 szint lefelé is van. Felmegyünk a következő kilátószintre, a 121. emelet, ami Top of Shanghai névre hallgat. Ez már 561 méter. Összesen 97 lift üzemel benne, mondjuk más források szerint 149, hát akkor most ki tudja melyik az igaz, mindegyik lift Mitsubishi gyártmány. Alapterülete 380 000 négyzetméter, az épület dizájnja a 120 fokos csavarás. Kína hivatalos fizetőeszköze a renmin, ennek az egysége a yuan, váltópénze a zhao és a fen. 1 yuan 10 zhao és 1 zhao 10 fen. Kaptunk pár ilyet is ott vissza. Meg egy fél yuanost egyszer, amit nem sikerült elpasszolni, ez volt tulajdonképpen 5 zhao, eléggé megviselt állapotban van már. Még jó, hogy tavalyiból okulva, még itthon feltettük az Alipay-t, Kínában mindenki vagy ezt, vagy a WeChat Pay-t használja fizetésre. A KP elég ritka, a bankkártya meg még ritkább, teljesen jól működött a dolog, így nem kellett váltással foglalkozni, viszont bizonyos boltok tovább terheltek költséget, és 200 yuan felett is kerül rá költség. Ezt az egyik üzletben tudtuk meg, rendesek voltak, mert ketté vette akkor az összeget. Minden kicsinek tűnik innen,
az Oriental Pearl is. A jegyünkben benne volt az extra is, a Sky 632. Igen, ez a magasságot jelöli, de mi pár méterrel alatta vagyunk, 584 méteren, a 125 és 127. emeleten elhelyezkedő Tuned Mass Dumperhez mentünk fel tehát. Ez az óriási szobor egy újra gondolt ellensúly. Minden toronyháznak kell egy ellensúly, hogy a szél miatti kilengést csillapítani tudja. Egy ilyen magasnál ez több méter lenne, de így még nagyobb szélben is csak maximum 30-60 cm. Itt egy látványos lézersót csináltak köré, ez kb. 15 perces, csak részleteket mutatok belőle. És hogy miért tuned? Mert minden épületnél az épület frekvenciájára hangolják, egészen pontosan az ellentétjére, és felfüggesztik az épület felső szintjein, hogy a szél vagy a földrengés esetén ellenmozdulással csillapítsa a kilengést. Elvileg ez a világ legmagasabb zöld háza is, legalábbis igyekeznek minél zöldebbé tenni az üzemeltetését. A felső szinteken szélturbinák is vannak, amelyek az épület elektromos fogyasztásának 10%-át képesek kiszolgálni. Valamint befogják az esővizet, van belőle bőven, megtisztítják és azzal öblítik a WC-ket az épületben. Hűtés-fűtésben pedig geotermikus energiát is használnak. Az üvegborítás speciális dupla szigetelt üvegek, hogy ne melegítse túlságosan a nap fel az épületet. Még itt az aljában gyorsan találtam 3 autószalont, ahol végig tapisztam a kocsikat, ezek majd külön videóban lesznek. A torony után visszamentünk a szállodába, a cuccért és indultunk a Hongqiao reptérre, hogy megkezdjük az utunkat hazafelé. Ennyi volt a második kínai túra, remélem tetszett nektek és érdemes volt végignézni. Sziasztok!